Én Marti vagyok, ez a Shielder, vagy mi? Pont jó, vagy ilyen. Belagoltam már megint. Ezt elkapjuk, és megfordulunk, és ennek az az értelme, az Erik, nem Erik, ma megijedtem, annyi az értelme, hogy így neki kell menni, ott így le kell ütni a fejét, ahogy most láttátok, damn, motherfucker! Na, láttátok a másiknak a testének neki megyünk fejjel, amikor meghalunk, de ha ők jönnek nekünk a fejükkel, akkor ők halnak meg, és fel kell venni ilyen pontokat, mint az Agori, vagy mi, ennek a neve, Agor. Na, és nagyon, motherfuckers, you a bitch. De hogy haltam meg, ha lágó be, nem mondok csúnyát a bicsába. Bocsi. Rakok rá zenét, de már videóban már, amikor megnézitek, már rég zenés. Nem úgy csinálok zenét, hogy ne halljatok, mint mások. Tudok kettőt tippelni. Kapikul, meg a Erika. Lássátok, így kell megölni a másikat. Ud. És most megnézze a videómat. Ne idegeskedjen, csak annyit csináljon mers vagy mers videót. Mert nekem senki se ír. És ő írjon nekem. Köszönöm. Na meg is nézi. Nem nézi meg, akkor ne nézze. Bocsánat, hogy kicsit szűcsögök, de beteg vagyok. Na. De oda. Faszom. Unalom. Egy ujjal soha ne játszódjátok, ez két ujj kell. És két ujjal nyomtam meg a vidit. Úgy. Azt a kettőt, azt a OK 092-t, vagy a Sav 2-t meg kéne ölni. Vagy azt a kis sárgát. Így kell manőverezni. Így kell hullámosan menni. Hup. Jú, azt a ezt az órás kígyót megöllöm. Nem tudom, ez kígyó vagy mi akar lenni, de furcsa, gülüszemű. Jú, meghaltam. Amikor szét tudnám ütni a telót, vagy a gépet, ami játszok. Ne. Az lesz a címemnek. Sziasztok, én Marvin vagyok, és ez egy vlog csatorna videó lesz, és az lesz a címe, yeah, meleg van. Ezt csomószor végig kacagom. Nem tudom, hogy vagyok ilyen hülye. Szokásos. Nincs senki most. Lehet látni a jobb alsó sarokba, hát az térképféleség szerintem. És itt a jobb felső sarokban lehet látni, hogy ki mennyi pontja, és a bal alsó sarokban lehet látni, mennyi pontom. Ha most nézzétek, már mennyibe akadott a játék. Most ha felvennék nézzétek, felveszek egy ilyen hülyeséget, akkor már ne laggolj, nem szokott azt felveszem. Ne ember, ne. Na. Jó ember. Milyen leállítom a videót, és annyi. Akárki írhat menéseket, főleg Rani, meg Erika. De olyan, hogy mások fel a háztetőre, mint Lucky, meg ilyenek. Na.
Azt, ha nagyot megölném, nagyon sikeres lennék. Ne, csapdába kergetett. De most mi lettem be? Nem belagolt ez a játék. Ennyi ennek a videónak, sziasztok, én Martin voltam.